A politikust azt nem nevelik. A politikus az jön. Jön, mint a cunami, kérem szépen. A politikust azt észrevesszük, mert árad belőle valami, mert jön, mert küzdeni akar. A politikus nem beemelik a hatalomba, a politikus nem úgy lesz, hogy kiállja magának a megyei elvtársaknál, hogy ő is hadd legyen most már nótafa, hanem úgy lesz, hogy a megyei elvtársak nem tudják megakadályozni, hogy ő legyen a nótafa. De mi értelme Gyurcsány ellen tüntetni, ha már nincs hatalomba? Mert oda törekszik vissza. Minden erejével arra törekszik, hogy visszakerüljön. És ezt mi nem szeretnénk, mert ahol Gyurcsány, ott az ország tönkre megy. A politikusok többsége magától nem adja fel a pozícióját. Teljesen természetesen, hogy csak olyanok tudnak küzdeni a végső felhatalmazásért, a kormányzati hatalomért, akik belül is versengenek, és belül sem szégyelik, hogy valamire akarnak jutni. Megvárunk! Megvárunk! Hát ott van a Szabó Karcsi, meg a Dudás Laci, hát a fideszes rendezvény. Hát gyere be a fórumra, ne itt kint fagyoskodjatok, gyere be a fórumra. Úgy járnék, mint a Blaskó. Rálövet a saját nemzetére. Hát milyen ember az? Ki fog megküzdeni Orbán Viktorral? Tehát ezt úgy is lehet értelmezni, hogy ki, ha nem én. Most nincs más? Hát dehogy nincsen. Hát itt vagy te például. Akkor megettem meg. Szervezzük meg a 89-es demokratáknak széles, ütőképes, erős pártját. Azért sokat lennék hajlandó tenni, hogy legyek holnap után annak a pártnak az elnöke, amelyről alig másfél éve mondtam le. Hát ennek benne semmi ráció nincsen. Akkor mi a csodának mondtam le másfél évvel ezelőtt, ha most ugyanannak a pártnak szeretnék az elnöke lenni? Ez a minőség. Ez a minőség. Minőségi kétharmad. Igen. Akik ellopják a nyugdíjat. Én úgy látom, hogy eddig nem volt lényegében az alkotmánybíróságon kívül senki, aki ellen tudott volna állni a Fidesz gőzhengernek. Ahogy látom, a magyar igazságszolgáltatás egy része, az ügyészség ezen belül annak egy része, meg mintha nem is nagyon akarna. Csak emlékeztetnék, ugyanez az ügyészség 2002-ben, miközben sok 100 millió forintos helyenként milliárdos hűtlen kezelés ügyek voltak, egymás után szüntettette meg a nyomozást a Fidesszel szemben. Én ma arra tippelek, hogy Orbán kollega nem nyugszik addig, amíg engem bíróság elé nem citál. Hát velem törököt fog fogni. Anyátok az! Most miért mondják ezek, hogy hazárulók, az ember fél tőlük? Én azt gondolom, hogy emberileg ez nem egy kellemes dolog. De hogy éled ezt meg? Hát a budaörsiek sok mindenre büszkék lehetnek, de például ebben az elmúlt másfél évben csúcstartók, nyugodtan mondhatom. Ilyennel mi már nem találkozunk. Vagy én az elmúlt hetekben, hónapokban ilyennel már nem találkoztam. Most hát itt még a választási kampányban se hangzott el igazándiból egy hangosabb szó, vagy egy verbális sértés, tehát nem ez jellemző Budaörsre. Azért, mert a Fidesz kiadta polgári köröknek, és ezek nem budaörsiek nagy rész, hanem a környező településre összegyűjtötték őket, és azért jöttek ide. Ez ki lett adva, ezt nekem Fideszes mondta. Budaörsi Közéleti Klub első rendezvényének a vendége egy baloldali fickó volt, Gyurcsány Ferenc. Miről szólt ez a mostani beszélgetés? Semmiről, semmi az egész. Itt Allegróta beszélgetett ott a Valamanusszal. Nem nyilatkozott, hogy ő mit akar, meg ő mi volt.
Hát szerencse, hogy a tömeg nem jött ide, mert szétszedték volna.